Hát elosztok, sziasztok, Petros vagyok. Hozott a futár nekünk egy nagyon szép kis csomagot. Mondjuk is ki. Ezt itt fölfele kell bontani. Mi van itt? Ugye garancia átvétel, szórakozás, még jobb Xbox konzollal, érdekes, és egy ilyen komponens HDHV kábelt rendeltem az interneten. Király! Ugye? De egy nagyon-nagyon jó kis promóciós reklám katalógust kapunk, majd átfutjuk ezt is. Mondjuk is ki akkor ezt a csomagot. Igazából nincs vele semmi több, csak egy kábel. Jó hideg tapintása. És akkor igazából ez a kábel. Mint látjátok, ez az én monitoromhoz passzol. Nagyon jó. És ez a kábel az a jó, hogy nem csak HD jelet továbbíthatunk vele, hanem akár 480p-st is. Most attól tudok HD-ba játszani. No hát, köszönöm a figyelmet, ennyi volt már, sziasztok!